Csaj, ARD híradó. Bezárult az átigazolás piac, érkezett játékos és igazolt is el. Cedric Crashley érkezett a Manchester City-től, aki egy védekező játékos, és elment a nagy tehetség Ravel Morrison, másodosztályba a West Ham Unitedhez került, és arról panaszkodott, hogy kevés játék lehetőséget kap, és hogy több fizetést akar. Hát, hogyha így áll a klubhoz, akkor szerintem jobb is, hogyha elment. Nem mint fiatal társa Paul Pogba, aki már bizonyított, hogy neki itt fényes jövő előtt áll a csapatnál, és nagyon jó játékos lesz belőle. Reméljük, hogy nem fog eligazolni. Hát Chelsea meccs következik, ami a bajnokság szempontjából nagyon fontos, és nem csak ez a meccs, hanem az elkövetkező pár forduló, mert 4 forduló alatt 3 rangadót is játszunk, és itt kell megfelelő eredményt elérni ahhoz, hogy meglegyen a 20. bajnoki cím. Hát ennyi. Na, ciao.